úgy is tudom, hogy nehezen hiszitek ezt el, pedig már nagyon sokat bizonyítottam a széllel, a Bibliával. Ugyanúgy, mikor kijöttem, akkor tudtam bizonyítani az Istent ugyanúgy a hullámokkal is. Mikor kiértem a Pacific Oceanhöz, akkor egy ilyen növényből kialakuló 6-os és 9-es úszkált, és egy húzomba hullámzott, ugye a Pacific Ocean az nem kis hullámokat dob, és nem változott a szám. De mikor odaért egy 8-as mellé, 8-ast formázó növény mellé, átalakult 8-assá, majd dobom a képeket, mert meglássátok. És itt megint csak az Isten igazolata, nem csak a Biblia lapjait képes a széllel millisekundumokra forgatni és megmutatni azt, amit szeretne, hanem ugyanúgy a hullámokkal kapcsolatban a vízzel millisekundumokra egyszerűen a növény irányítva volt és formázva volt. Vannak róla képek, majd fogom posztolni. Azt szerettem volna mondani, hogy ugye már kint vagyok lassan egy hónapja. Itt is voltak próbálkozások, mert egész világon körözve vagyok. Az összes repülőzuhanásért, az összes földrengésért, az összes robbanásért, az összes katasztrófáért. Amiért nem is én vagyok a hibás, hanem a jó emberi népség, aki rombolja le a földet. Az Isten bünteti őket, és aztán még nekem állnak, hogy én vagyok az Antikrisztus, én vagyok az UFO, aki itt rombolja a földet. Közben én vagyok az egyetlen, aki tudományosan köti össze a hitet az egész föld működésével, bizonyítom az Istent tudomány alapján. Nem hittérítő vagyok, hogy kánikulázom, hogy ide gyere, oda gyere, ezt mond, azt mond, ennyi pénzt adj, annyi pénzt adj, így imádkozz, úgy imádkozz. Ez nem az én szerepem. Az én szerepem az, hogy rendbe kell rakni ezt a lerombolt, majdnem kimondtam a csúnya szót, elcseszett, elromlott világot, és vele együtt a társadalmat, aki formálja a világot és a természetet. Tehát leglényegesebb, mert ugye tudnák filozófálni és beszélgetni órákat erről a témáról, fokozatosan, az a legfontosabb, hogy fokozatosan majd feldolgozom nektek az összes evidence, az összes bizonyítékot, mindent, amit összeszedtem eddig, csak megmondom őszintén, hogy nagyon sok minden egyszerűen úgy alakult, hogy hiába nyitottam ki a Bibliát, hiába kaptam az utasításokat, meg kellett várni az 1-2 hetet, hogy merre alakul a világpolitika, hogy merre legyen alakítva az egész történet. Szóval ez nem olyan egyszerű, hogy jó van, most pénteken kinyitom a Bibliát, az Isten ezt mondja, kiposztolom és ez történik, hanem nem, itt vannak várakozási idők, merre alakul a világpolitika, és érdekes módon egy mentő jött 1086 1-es számmal, ugye 1 + 8 az 9, 9-es és a 6-os a globalizációt szimbolizálja. Úgyhogy most ment itt egy mentős kocsi, 96-os számokat szimbolizálva, de megint a 9-est a 6-ossal, ha összeadjuk, akkor az 15, 1 + 5 az 6. A 6-os az a milléniumot jelenti, a 6. milléniumot, a 6000 év elteltét, és az Isten visszajövetelét Krisztuson keresztül. Ez megint egy érdekes történet, erről is majd fogok prezentálni, csak ugye whatever we want, the dad is riding. Hanem az Isten itt most már azt akarja, hogy neutralizálva legyenek az atomkorreláció lépései, amik meg voltak téve az első és a második világháborúban, mert ugye a karma az egy bumeráng, az visszavág. Mindegy az, hogy egy mondat, mindegy az, hogy egy mutatás az ujjal minden
atomkorreláció és minden akció-reakció a térben. Na most, hogyha te mutatsz az ujjaddal, és ha nem akció-reakció alapján működik, akkor az agyadban ez az ösztön, hogy megmozdíts a kezedet, miért történik meg? Ha a gondolat és a szó, most kivételesen nem konkrétan a mutatásokról és a lépésekről, vagy a mozdulatokról beszélünk, hanem például a szavakról és a gondolatokról, de ugyanúgy összeköti a lépéseket, a mozdulatokat. Ha felvisszük a hangsúlyunkat, és hogyha változtatunk a kommunikációnkon, akkor ugye más reakciót vált ki az emberben, mint hogyha szépen beszélünk hozzá. Ez az akció-reakció egyszerű nyelven elmondva, semmilyen szám, semmilyen elnézést megszakadt, megtelt a memóriája a telefonomnak, mert annyi videót csináltam, annyi mindent kell feldolgoznom, hogy az ember esze magát. Na mindegy, azt szerettem volna mondani, hogy nem kell ide ki tudja milyen bonyolult számítástechnika, ki tudja milyen kvantum számítógépek, ahogy azt a könyvemben írom. Nem kell túl bonyolítani a dolgot. A józon paraszti ész, emberek, a józon paraszti ész. Ha a gondolat átalakul hanghullámba, kiadod a szádból, belemegy a másik ember fülébe, feldolgozza, mindenki máshogy, és akció-reakciót vált ki az emberben, attól függően, hogy te hogy formálod, hogy alakítod ki az akciót a testedben, hogy adod ki, és úgy reagáljon le a másik. Ha elképzeled a vizet, H2O, van benne 2 hidrogén atom és 1 oxigén atom. És létezik a víz. Van. Meg tudod inni, hidratál, nem száraz a bőröd, nem repedezik a körmöd, a hajad, jobb az emésztésed. Na most, ha egy vizet el tudunk képzelni H2O-val, akkor képzeljünk el egy gondolatot, képzeljünk el egy szavat, hanghullámot, és azt, hogy reagálod le, hogyha kommunikálsz az emberekkel. Na ezt a teóriát, ha így felfogod józon paraszti ésszel, akkor felfogod azt is, hogy mi történik körülöttünk, és hogy minden, amit kiadsz gondolatba, mozdulatba, szóba, cselekedetbe, az mind kivált egy akciót és egy reakciót. Ugye minden visszajön, mint egy bumeráng. A rosszat, ha visszakapjuk, sírunk. Ha jót kapunk vissza, nem is gondolkodunk, hogy miért kapjuk, csak élvezzük. Mert mindig visszakapunk mindent. Csak hogy a jót, azt észre veszi az ember, mert automatikusnak számítja. No, de viszont a rosszat, ha rosszat kap az ember, akkor sír, panaszkodik, rossz, gonosz. És már megint csak alakulnak ki a még több gonoszságok, a rosszaságok, és így egyszerűen elmagyarázva el tudjátok képzelni a társadalmat, azt, hogy miért alakulnak ki a konfliktusok, miért alakulnak ki a társadalmi neutralizációk, azaz a háborúk, mert ugye neutralizálni kell a subjects, azok a, hogy mondanám, a okozóit ennek a gonoszságnak, a rossznak és a mindennek. Ezért alakulnak ki a háborúk. De viszont ez egy automatikus alaptörvény a világ működésében, a Föld működésében. Na most, mit akar az Isten? Mert eddig ezt én sem tudtam, most kellett feldolgoznom, még kijöttem szeptemberben, hogy ez lesz az első Holy War, szent háború. Mert ez lesz az első háború, ami az Isten által, mert eddig háborúztak
mert hajtották a sajátjukat. Meg szerették volna tölteni a zsebjeiket, és élvezni a hatalmat. De ez nem jött össze. Közbelépett az Isten, és megmondta a háborút, és minden automatikusan a társadalmi rendszer alakítja ki. Még ha alapjáratban a politikusok és azok, akik döntnek ezekről a dolgokról, sokszor anyagi és hatalmi vágy ösztönzi őket, hogy megtegyék a lépéseket a háborúk felé. De viszont az Isten a háborúkat a neutralizációra használja, amik automatikusan alakulnak ki a társadalomban, attól függően, hogy mennyi a rossz atomkorreláció az emberek közt. Tehát, amit szerettem volna mondani ezzel kapcsolatban, hogy ez lesz az első háború, szent háború, ami nem a hatalom véget fog történni, ami nem a vagyon véget, ami nem a kőolaj véget, nem a terület véget, hanem ami most az véget fog folytatódni, hogy neutralizálva legyenek az atomkorrelációs lépések még az első és a másik világháborúból. Tehát azokat a dolgokat neutralizálni kell, hogy ne maga a társadalom és a alap működése a Földnek hozza vissza, és az emberek tudatlanul háborúzzanak, és megint csak kialakítsák a még nagyobb rosszat a jövőre nézve. Igaz, hogy ha háborúznának csak a saját javukra, visszaállna megint minden, de pár éven belül, pár 50, 60, 70 éven belül, most, hogyha megint kialakulnak ezek a dolgok, és neutralizálni fogja a múltat a világ és a föld működése, az atomkorreláció alapján, nem érünk el semmit. Ezt a háborút úgy kell kitervelni, hogy mindenki együtt fog harcolni, de viszont egymás ellen. Ami azt jelenti, hogy az országoknak és a vezetőknek ki kell tervelniük alaposan, a múlt alapján, és az igazi történelem alapján, nem az, ami az embereknek be van adva, az atomkorrelációs lépéseket, hogy neutralizálva legyenek a rossz dolgok a múltból, tudatosan végigvinni és letudni a háborút, hogy nem még nagyobb rosszat teremtsünk a jövőre nézve, hanem a legkisebb rosszat. Szóval ez lesz az első háború, ahol, mivel Szlovákia nem adta fel magát, és a vezetőország nem adta fel magát, tehát így Szlovákia fel lesz osztva, és megy vissza Csehországhoz, és Magyarország területe visszakerül Magyarországhoz. Azon kívül, hogy ez megtörténik, ez kapcsolatos lesz az én ügyemmel, hogy egy ország nem maradhat országként, ha képes olyan dolgokat csinálni, amiket csinált, és az Isten ellen menni végig, az helyett, hogy bevallják az igazat. Tehát országunk fel lesz osztva, a irányító ország elveszti hatalmát, mert amúgy is Közép-Európa területe, azt tudni kell, hogy majdnem olyan volt, mint a senki területe, mert mindig mindenki harcolt érte. És itt közbelépett az Isten, hogy vége. Ez lesz. Neutralizáljátok a múltat, véget vettek Szlovákiának, az emberi jogmegsértések véget, és az véget, ami történt. Ez az ország nem maradhat országként. És ezen kívül a legfontosabb az, hogy a múltra nézve neutralizálva legyenek az atomkorrelációk, amik kialakították ezt a helyzetet. Tehát ez lesz az első szent háború, ami úgy fog történni, hogy tudatosan lesznek kitervelve a lépések, hogy neutralizálva legyen a múlt, és a legkisebb rosszat teremtsük be a jövőre nézve. Ezt, ha letudják az emberek,
neutralizáljuk a múltat, akkor szépen és lassan, nem csak hogy az Isten lesz bebizonyítva, hanem az Isten királysága már lassacskán kialakul majd, mert be lesz bizonyítva minden az Istennel kapcsolatban. De még a legfontosabb, amit szerettem volna ezzel kapcsolatban mondani, az az, hogy azon kívül, hogy neutralizáljuk a múltat, azon kívül, hogy az én ügyemmel kapcsolatos ez az egész, és azon kívül, hogy az irányító ország elveszti hatalmát, hozzá kell tenni azt is, hogy nem ad logikát az, hogy a magyar lakta nemzet szét legyen szórva egész Európán belül több országba. Na most mennyi pénz, idő és munka egy húzomba titkos szolgálatként megfigyelni a más nyelven beszélő nemzetséget a saját országodba, mert mindig is féltek attól, hogy feltámadnak és Nagy Magyarországot akarnak. Szóval Szlovákia amúgy is non-stop megfigyelte a magyarokat, és nagyon-nagyon megfigyelte a magyarokat, mert féltek attól, hogy elvesztik a területüket, de viszont nem is értem a logikáját ennek az egésznek, hogy most mondjátok őszintén, hát hol van annak logikája, hogy évek hosszú során egy rakás embert fizetnek azért, hogy menjenek a lehallgatások, a fordítások. Hát mennyi pénz és munka az? Az a sok ember dolgozhatna a globális fölmelegedésen, az aktuális problémákon, a társadalomba, a világba. Egyszerűen van annyi más professzió, ahol ki lehet használni az emberi tudást, hogy az, hogy a saját országodban fordítsd a másik nemzetet, mert annyi van bennük, hogy félsz, hogy feltámadnak és elveszted fél országodat, hát ennek nincs értelme. De ez nem csak Szlovákiával kapcsolatos, hanem a többi országgal is, ahol szét vannak szórva a magyarok. Szóval ez a történet ez nem arról szól, hogy én most Nagy Magyarországot teremtek, és én most kimenekültem Amerikába, és hozom a revolúciót. Ez a történet neutralizációról szól, a múlttal szemben, az első és a második világháborúval szemben. Ez a történet arról szól, hogy nem éri meg fenntartani az európai országokban a sok fölösleges munkát, és muszáj átalakítani a határokat úgy, hogy mindenkinek megfeleljen, de hogy legekológikusabb legyen, és legmegfontoltabb, és legekonomikusabb az országnak és a társadalomnak. Mert amúgy is a Isten nemzete az az egész világ nemzete. Itt már nincs az, hogy Szlovákia, Magyarország, Csehország, Németország, Francia, Románia, Amerika, Brazília. Az Isten királysága egy. Az egész világ egy lesz. United Nations. Egyesült nemzetségek. Az egész világon az összes nemzetség egyesül. Közösen fogjuk oldani és dolgozni fogunk a világ problémáin, az igazi világ problémáin, nem azon, hogy kinek teljen meg a zsebje milliókkal abból, hogy lerohanja a másik országot kőolajért. Nem. Hanem azért fogunk harcolni, hogy biztonságosan éljünk a természettel szemben, a katasztrófákkal szemben, hogy csökkentsük a klímaváltozást, hogy jobb teret teremtsünk magunknak, jobb világot teremtsünk magunknak, de nem egy országba, hanem az összesbe. És ha hiszitek, ha nem, equality, az egyenrangúság, ami a nőket illeti, ami a homoszexualitást illeti, ami a munkákat illeti, egyszerűen, ami a hitet illeti, itt az Isten királyságában nincs 100 hit. Egy Isten van, és el lesz magyarázva, miért alakultak ki a hitek. A 4 legfontosabb hit, judaizmus, buddhizmus, a keresztény katolikus hit, és a keresztény hit magába, és nem csak a katolikus, hanem a keresztény. Szóval a keresztény hit, a buddhizmus, a judaizmus, az iszlám
ez a 4 legfontosabb hit lesz update-olva tudomány alapján, az Isten által, mert a Bibliával én még nem végeztem, én megyek és fogom használni a többi szentírást, a többi szent mondatot és a szent szavat, ami az aktuális világhez. Mert a Biblia az nem csak én rólam szól, a Biblia és minden, amit eddig nyitottam és bizonyítottam, az az aktuális világhez. És ezt már nagyon rég tudjuk. De én ezt már nem is erőltetem. Én vártam Londonba a nyomozás elindítására, vártam Amerikában a nyomozás elindítására. Utóra megkaptam, hogy nem lesz vele semmi, mert véget nem érős történet volna, mert a szemetek nem képesek kiállni az igazsággal, és azt mondani, vétkeztünk, felelősséget vállalunk, hanem továbbra is likvidálják a bizonyítékokat, így az Isten azt mondta, majd megoldjuk természetes úton, módon, az alaptörvények alapján, ahogy a világ működik. Tehát azt akartam ebből egészből kihozni, hogy hamarosan nagyon nehéz idők várnak, de ahogy sikerül neutralizálni a múltat, és goodbye-t mondani Szlovákiának, és befejezni a háborút nem csak Közép-Európán belül, hanem az egész világon, akkor majd mindenkinek eljut a tudatáig, hogy ez a történet nem egy generációról szól, hanem az egész jövőről, a világ jövőről, a generációk jövőjéről, milyen emberek fognak nevelkedni a világba, hogy fognak gondolkodni, milyen lesz a hitük. Szóval lényeg a lényeg, már itt vagyok az üzlet előtt, be akarok menni bevásárolni. Közben az ebédemet sütöttem, de annyi mindenem van, hogy azt sem tudom, mit csináljak hamarabb. Aztán nagyon sokszor, mikor kiégek, akkor úgy vagyok, hogy csak fekszek, és csak írom a lapokat a könyvemben, hogy fogjon a munka, ami előttem van, de nap mint nap kapok hozzá. Na, a lényeg az, hogy tudjátok, hogy mi fánterem, tudjátok, hogy mi fog bekövetkezni, tudjátok, hogy nagyon nehéz idők lesznek, de azt fogjátok végül mondani, hogy megérte, és az egész világ át lesz nevelve, egyenragúság lesz mindenhol, és az Isten királysága már itt kopog az ablakon. Köszönöm a figyelmet, és majd hamarosan, fokozatosan fogom feldolgozni az összbegyűjtött bizonyítékokat. A hírekből és ezekkel a kapcsolatos dolgokkal nem fogok posztolni, mert nem nagyon szeretném osztani a rossz atomkorrelációt, már szeretnék áttérni teljesen csak a jó atomkorrelációk megosztására. Úgyhogy a híreket, a földrengéseket és ilyen katasztrófákat nem fogok posztolni, nagyon nehéz idők várnak, de ahogy ez véget ér, ahogy ez finalizálva lesz az egész, és ahogy kiderül az igazság, ahogy minden kiderül, akkor azt fogjátok mondani, hogy másképp ezt nem lehetett volna, és a társadalom megérdemelte a átnevelést, és nagyon rossz úton járt a társadalom, mert tudatlanok voltak. De a tudással, amit most, nem csak most, mai napon, hanem amit már 5 éve hozok, csak a Szlovákia és a irányító ország blokkolja, azt fogjátok mondani, hogy ennélkül, a tudás nélkül a világ nem is működhetett volna tovább, mert a pokolban végeztük volna. De az Isten királysága által mi a Mennyországban végezzük. Na, majd arról is posztolok. Na, köszönöm szépen a figyelmet, kellemes napot kívánok, jók legyetek, sziasztok!